Szevasztok, itt ismét Kiro jelentkezik nektek. A mai videómban a gyúrásomról fogok beszélni, meg úgy általánosan is. Hát ezt az egészet úgy körülbelül 12-13 évesen kezdtem el, hogy a haverommal beszéltük, hogy idén már egy kicsit változtatni az alakunkon, ezért megbeszéltük, hogy elkezdünk gyúrni. Azóta voltak kisebb-nagyobb leállások, húzódások, sportsérülések miatt, mert próbálkoztam versennyel is, de jó, sikerült egy pár, de volt egy kis sebesülésem is belőle. Az általános edzésem az általában mind a hét napján, csak minden nap egy, maximum kettő bizonyos testrészre edzek. Tehát például hétfőn csak biceps, kedden mell, szerda mondjuk hát, csütörtök láb, péntek váll, szombat csukja, és mit tudom én, vasárnap meg trinyó és alkar, mondjuk így. De hasazni viszont azt minden nap, mert azért maradjunk annyiba, hogy nem vagyok éppen nagyon kockás alkat, ezért itt az idő, hogy leadjak egy kicsit a hasamból. Hát, ami a versenyeket illeti, voltam 2 versenyen, egy halálemelés versenyen, azt tudjátok, amikor ki kell egyenesíteni egy súlyjal, meg fekvenyomó versenyen is voltam. Mind a kettőn harmadik helyezettet értem el. Azokról mutatok egy érmet. És voltam még egy... Fú, már meg nem mondom nektek mi volt milyen típusú verseny volt az. De ott meg egy ilyen nagy vasgolyón, amin egy ilyen kis fogantyú van. Most érzelem teszem a neve, hogy pontosan mi az ennek a versenynek a pontos neve. De majd a következő videóban fogok róla beszélni, mert ott például voltam második helyezett, és kaptam érte egy serleget, és azt majd a következő videóban fogom nektek megmutatni. Meg az érmeket is úgy szintén, mert most egy kicsit nehéz lenne előkerítenem. Úgyhogy bocsánatot is kérek ez miatt. És még fogok olyan videókat is feltenni, ahol ezek az edzéseim lesznek fölvéve, meg hogy mutatok, hogy egy kicsit belenyomok a nagyobb súlyokba, meg ilyesmik. Aztán remélem, hogy tetszeni fog, és iratkozzatok fel minél többen, hogyha akarjátok látni a következő videókat. Most egyre még csak a heti 1 videós fázisba tartok, de hogyha sokan lesztek, akkor jelentkezek még többel. Addig is. Sziasztok! És ne feledjétek, ebben van a valuta. Na pá!